Sziasztok! Ebben a mai videóban ezt a 6-7-ös parkurt fogjuk csinálni. Így csináljuk is. Na, menjünk. Jaj! Nem tudok fölmászni egy létrán, azt amilyen béna vagyok. Most egy komolyan amúgy egy létrával szenvedek. Háj! Na, menjünk. Na, menjünk! Ez a baj, nem vagyok olyan jó parkűrös, úgyhogy kérlek, ne nevessetek ki, hogyha valamit nem tudnak csinálni. Itt van 6-7. Jaj! Muszáj volt most, bocsi. Mögölnöm magam. Menjünk. Menjünk. Gyors! Hagyjál békében. Így. Menjünk. Így. Az a baj, hogy még Xbox-on. Bocsi, ezt most így véletlen elrontottam. Így. De nem ugrik. Ez, hogy nem ugrik. Na, így. Jó. Fú, de utálom ezt a részt. Ezt meghalok. Jó. Eljött a golyó, menjünk. Jó. Ja vagyok. Így. Kész. Menjünk. Megyek, és így szépen leesek. Jó. Hopp.
menjünk. Ez is. Nézzük, hova kell lerakni. Így. Majd de mindig ezt fogom meg. Nem lett éged. Menj már innen. Jó. Menjünk vissza. De nem majd. De mi ez? De nem akar oda fölugrani. Ja, már tudom mi a gond. Nem kéne egyből menni. Akkor elrontom. Jó. Akkor megpróbálom most. Jó. Jó, ez az most sikerült. Hiszem, hogy elrontották magának, és így nem lőtt vissza. Jó, ezt is amúgy nagyon utálom. Ezt a részt, mely egyfolytában meghallja. Nem ugrik. Ez a szarság. Ez mi? Jaj. Ezt elrontottam. De mi ez? Így. Na, menjünk tovább. Meghalljuk. Ezt a részt amúgy szeretem. Ezt jó elrontottam. Oda kéne leugrani. Jó. Ezt nem rontottam el legalább. Ez most komoly. Na nem baj, legalább el tudtam forgatni. És mehetek tovább. Na, bocsánat, jó, ezt nagyon szeretem. Alig kell valamit csinálnom, csak így bemész ide, és csak ugrani kell. Na. Így, itt fölmegyünk. Itt meg fölmennénk oda. Így.
Na, menjünk. Mindjárt kivisszük, és vége lesz sajnos a videónak. Jaj, véletlen belemondtam. Valóban be kéne szorítani. Nehéz lesz most megállnom. Mindig ebben szoktam ahol szórakozni. Bocsi, mert Xboxon nem vagyok olyan jó ebbe. Na, igaz, hogy nem vittem ki, de muszáj elköszönöm. Sziasztok!